És a mai napig azt csinálok, amit akarok. Gyerek. Add csak, amit akarok. Ennyi. Üdvözlök mindenkit, aki itt van. Folyamatosan egy órája 800 ember. Aminek nagyon örülök, mert két hete van TikTokon. Üdvözlök mindenkit. Hát igen. El kell gondolkozni, és valakinél lehet, hogy menő az alsó ágy, meg a felső ágy, nekem ilyen reneszánsz, faragott arany ágyam van. Én ebben jobban szeretek aludni. Ha? Nálam nincs olyan villanyoltás. Nálam nincs olyan villanyoltás, gyerekek. Nálam nincs olyan séta. Ha? Én az én ágyamban szeretek aludni. Ha ti szerettek az alsó ágyon aludni, meg szerettek boxolni, menjetek. Fű, menjetek, esküszöm. Menjetek. Menjetek boxolni, menjetek verekedni, menjetek rabolni, menjetek lopni. Kit érdekeltek? Kit érdekeltek? Én elmondom. Szerintem apátok meg anyátok elmondta már nagyon sokszor. Én elmondom egyszer. Ha? És elmondom nektek őszintén, itt ahogy így félszemmel szemezgetem a kommenteket, valaki ezt írta, hogy nem vagyok cigány. Ezért kéne az egri csillagokat elolvasni, hiszen ott volt egy cigány ebbe a történetbe, akit, ha jól emlékszem, már 20 évvel ezelőtt nagyon sok év eltelt, de úgy hívtak, hogy Sárközi. Azt hiszem. Az a cigány ugyanúgy öntötte a törökökre a szurkot, mint a magyarok. A cigányok ugyanúgy vándoroltak, mint a honfoglalók. És a cigányok a 13. századtól itt vannak. És a cigányzene unikum volt. Tudjátok, mit jelent az, hogy unikum? Nem az, amit megisztok részegségetekbe, állomási csavargók. Prézlimájer, senkiházi, analfabéta, lelkibeteg, lelkisérült, negatív, senkiházi kommentelők. Akinek nem inge, nem veszi magára. Akinek inge, az meg belebújik, és begombolja. A cigányzene hungarikum volt. Egy olyan plusz dolog, amiért a külföldiek idejöttek. A 70-es, 60-as, 80-as években. Lehet cigányozni. Igen? Lehet cigányozni. A nagymamátok, meg a dédnagymamátok, a nagypapátok és a dédnagypapátok azokba a vályokházakba laknak, vagy élnek a mai napig, amit a teknős cigányok kitapostak sárból.
Lehet cigányozni. Amiből lesztek? Fazékból vagy lábasból. És jöttek, és megfoldozták, meg a késeket megköszörülték, amivel a mai napig eztek. Lehet cigányozni. Bravo! Cigányok, nektek meg azt mondom, ti úgy magyarozzatok, hogy az első magyar, aki a cigányoknak menedéklevelet adott, mi köszönjük meg a magyaroknak, hogy jártunk, keltünk az országba, meg mindenfele. Ha? Lehet tanulni, tesó. Lehet utána olvasni, vagy utána nézni a dolgoknak. De én megmondom őszintén, rájöttem arra, hogy a zenével, áldjon meg mindenkit a Jóisten, a negatívak meg szopják ki a faszomat, az anyjukkal. Az éremnek is két oldala van, hello. Van a jó, meg van a rossz. Van az aranyóra, meg vannak a senkiháziak. Akik azért ülnek a börtönbe, mert megszúrtak valakit, mert nem voltál boxoló, tesó. Nincsen egy olyan nincs beállásod, bazd meg. Mert lenn van a kezed, köcsög. Azért van lenn a kezed, bicskás kutya. Mert nincs vér benned. Mert nincs véred. És nem tanultad meg azt, amit én, az 1/1, a csübészbecsületet. Mindjárt a késedhez nyúlsz. Te köcsög. Soha nem voltál gangster. És az ilyeneket soha nem fogadták el. És tudod, hogy hívtuk az ilyeneket? Zsebben nyúlkálós köcsög. Zsebben nyúlkálós köcsög. Ne késsel meg fegyverrel legyél ember te, hanem 1/1. És ne a börtönbe, hanem itt kinn. Ne 10 embert terrorizáljál, hanem 10 000, 20 000, 1000 embert. Most 1000 ember néz. Csináld meg te, és ne a börtönből, ne bekábítószerezve, ne berúgva. Nálam még van 1/1. Sőt, nálam még az is van, hogyha jobb, akkor meghívom egy italra. Mert jobbtól soha nem szégyen kikapni. Ez az, amit ti, fiatalok, tisztelet a kivétel, soha nem fogtok megtanulni.